síelés hazánkban is egyre népszerűbb téli sportnak számít. Gyakran elfelejtjük azonban, hogy a fiatalkori sportsérülések, például síelés közben megnövelik a későbbi életkorban a porckopásnak a kockázatát. Fontos kiemelnünk, hogy ebben a fiatalkorban is gondolnunk kell porcszöveteink regenerálódására, tehát javasoljuk patikában kapható porcvédő készítményeknek a használatát, amely megfelelő mennyiségben és arányban tartalmazza a hatóanyagokat. A téli sportok megkezdése előtt fontos, hogy gondoljunk ízületi porcainkra is. Kérdésként merül fel, hogy mi kell a biztonságos és veszélytelen síeléshez. Először is nagyon fontos az alapos bemelegítés és levezetés, ami a sípályán legalább 10 percig tart. Másodszorban fontos a rákészülés erre a sporttevékenységre, ehhez szeretnénk összeállításunkban néhány otthoni ötletet adni. Behajlítjuk a két könyököt, megtartjuk ezt a pozíciót, a jobb lábat oldalra kifelé fölemeljük, megtartjuk, bal láb hajlítva marad, és piciket oldalra emelünk, pici dinamikus munka, közben a törzs egyenes, lassan visszaengedjük, és a bal alsó végtagot emeljük oldalra kifelé, egyenes törzsel, megtartva, piciket emelünk, és vissza leengedjük.